végül két 20. századi magyar ortodoművet fogunk hallani. Az első Pikéti Tibor kantilénája lesz, amely a lányának hívódott, vagy legalábbis ő neki ajánlotta Alexának. Ez a rövid életű darab a szép dallamosságával egyik legnépszerűbb darabja a szerzőnek, aki 88 évet élt, Kodálynak és Bartóknak volt a kortársa, hiszen Bartóknál 3 évvel volt, fiatalabb Kodálynál 2 évvel, és a Bárc zeneiskola, úgy tudom, alapítója, de mindenképpen névadója volt ő.